és nagyon hamar észrevettem, hogy a gyerekeimnek a mosolya is megváltozott régenek jelenlétében, ezért hát, hogyha szép képeket akartam látni a gyerekeimről, oldottabb, bensőségesebb képeket, akkor tudtam, hogy ezeket nekem kell elkészítenem. És akkor 2010-et írunk, és igen, biztos szülőként én is megosztottam a social media felületén ezeket a képeket. A gyerekfotó kérdése jelenleg egy megosztó és aktuális téma. Az én célom, hogy a témához kapcsolódó kérdésekre, aggályokra lehetőség szerint választ találja, és bennem is oldódjon az ezzel kapcsolatos szorongás. A prezentáció felépítésében fogok beszélni a gyerekfotók történetéről, gyermekvédelemről, az ide kapcsolódó eddigi munkáimról, egy felismerésről, és végül a munkámat fogom ismertetni. A gyerekfotók történetéről néhány mondatban csak összefoglalásképpen. Az 1850-es években a festészetből inspirálódva műtermi környezet, mesterkért képekre jellemzőek, statikus testtartás, kifejezéstelen arc, amely technikának volt köszönhető, vagy az akkori technikai feltételeknek volt köszönhető. Az 1950-es években láthatunk oldódni ebből, és akkor már a természetesebb, oldottabb gyerekfotók felé nyitottak. A 2000-es évekig nagyjából az amatőr színes kisfilmes vakuzott, gyakran vakuzott családi felvételek, amatőr családi felvételek voltak nagy rész. A 2000-es évektől azonban a digitalizáció és az internet egyfajta versenyülést indított be a családoknál is, és a fotósoknál is. Egyre több helyen láttunk gyerekeket reklámokban. Jelenleg a lifestyle családi fotózás a legnépszerűbb, és a végén pedig a két szélsőséget láthatjuk, az én csak biomiszteknek nevezett címlapokat és a kitakart gyermekfotókat. Egy pillanatra még visszatérnék ide az 1990-es évekre, ugyanis az 1990-es évek Amerikájában volt egy, nevezhetjük botránynak is, amikor a film előhívó szakembereket bejelentésre kötelezték a meztelen képek látványa. Tehát, hogyha találtak meztelen képet, akkor bejelentésre kötelezték őket, ami azért érdekes, mert egyébként 1899 az én kutatásaim alapján a legrégebbi meztelen vagy ruhátlan kisgyerek fotózás, ami azt jelenti, hogy akkor meg közel 100 éves múltra tekintett ez vissza. Amikor először találkoztam Stanley Mann munkáival, akkor, illetve közvetlen családcímű munkájával, akkor én úgy éreztem, hogy ezeket szülőként én érteni vélem. Nagyon szép és érzékeny képeket láttam bennük, és tudtam azonosulni szülőként velük. Döbbenten olvastam, hogy olyan támadások érték ezt a képanyagot, mint hogy gyermekpornográfia. Nem igazán értettem. Számomra ezek a képek az anyaságról szóltak, hiszen szülőként nekünk nem idegenek a gyermekünk ruhátlan látványa. Úgy véltem, hogy többet árul el a nézőről, mint az alkotóról, aki ezt gondolja. Persze azóta a képfogyasztási szokásaink nagyon sokat változtak, ezért is történt, hogy a gyermekvédők mostanra nagyon sok aggasztó szempontot fogalmaztak meg a gyerekfotók kapcsán. Amikor én először találkoztam egy ilyen gyermekvédő cikkel, amiben a gyerekfotók és a megosztások kapcsán az aggályokat írták le, bennem minden megváltozott. Olyan szempontok voltak ezek, mint a mennyiség kérdése. Egy átlagos gyerek 13 éves korára 1300 kép keringhet róla az internet, ami egy döbbenetes szám. De ilyen a személyiségjogi kérdése. A képen Bartos Erika látható 3 gyermekével, aki az Anna Beti Gergő könyveket írta, jelenleg ezeket a könyveket nem nyomják újra a személyiségjogi okokból. A könyvben szerepelt mindig egy fénykép is a gyerekekről. Vagy a digitális lábnyom, hogy a gyerekek nem tudják nulláról, teljesen nulláról indítani az életüket. Vagy az online bullying, ami ugye a kínos képek okot adhatnak az online bántalmazásra. Vagy most legfrissebb megjelenés ugye a mesterséges intelligencia. A képen a Német Telekomnak egy kampányfilmjét láthatjuk. A képek, videók és a hangok a megtévesztésre okot adhatnak, mind szülőként, mind pedig a gyereket veszik a sodorba. Az ábrázolási mód kérdései. A képen a Balenciagi kampány botrányos képsorozatából egyetem
azok közé. Vagy a ruhátlan gyermekek kérdése, hogy itt a nyilván a borítójának a gyermekét láthatjuk felnőve. Egyébként ebben a kérdésben úgy látszik, hogy időközben az inger küszöb megváltozott. Egy 2014-es Mai Manó cikk alapján a látott képet a Facebook 24 órára letiltotta, illetve a teljes Facebookos felületüket letiltotta. És hát nem mehetünk el a dark web veszélyei mellett sem. Ezek a kérdések mind-mind nagyon-nagyon erősen szorongó érzéseket keltettek bennem, és nagyon hamar azt vettem észre magam körül, hogy a szülőtársaim vagy egyáltalán nem foglalkoztak ezekkel a kérdésekkel, és mindent mutattak továbbra is, vagy pedig elkezdték nem mutatni a gyermekeiket. És ezek a végletek, én egyszerűen úgy éreztem, hogy nem lehet ennyire fekete-fehér ez a kérdés. És illetve én azt gondolom, hogy a végletek magukban hordozzák a kontraproduktivitást. Úgy éreztem, hogy ezekben a kérdésekben én 3 ízben vagyok megszólítva. Szülőként, fotográfusként és gyermekvédőként is. De különböző kérdésekre, különböző minőségeiben különböző válaszokat adtam magamnak. Más volt, ha a saját 2 gyerekemre gondoltam, és más a minden gyerekre, és megint más a szakmailag tekintettem rá. Ezzel természetesen magamat is teljes mértékben összezavarva. Egyre nagyobb húzott bennem az a belső konfliktus, és nem nagyon találtam a kiutat. Ekkor újra elővettem Szellimán képeit, hiszen ő fotográfus és anya is volt, de arra jöttem rá, hogy hiába kérdeztem meg a gyerekeit és adták a beleegyezésüket, a gyerek nem tudhatja, hogy mire mond igen. Nem feltétlenül a mesztelenkedés miatt, mert talán az természetes egy szülő számára, de annak publikálása igenis problémás. Az internet korában így, hogy a nyilvánosság most arra mindannyiunkat érint, ezt már mindenki érti, és nem lehet kérdés. Azonban a többi kérdésben továbbra is bizonytalan voltam, és nagyon erős veszteségérzetem volt. Minden, ami addig örömet okozott, a saját gyermekeim fotózása, az megkérdőjeleződött, és lelkis megfutatást okozott. Eddig munkáim, ami a témába ide kapcsolódik, az első sorozatomnak a címe Négy Szabad. Ebben a fotósorozatomban neoavantgárd ihletődésből dolgoztam. Bető János munkáiból inspirálódva fiam arcára festettem a negatív-pozitív illúzió érdekében, és további eszközökkel roncsoltam, valamint takartam ki az arcát. Azt a belső feszültséget próbáltam kicsatornázni, ami bennem volt a gyerekfotók kapcsán. Félelmeimet, aggodalmaimat, gondolataimat, szavakkal, eszmusokkal. Hol a határ című munkám. Ezt a képet optikai csalódás hívószóra készítettem, és arra a kérdésre kerestem a választ, hogy szülőként hol vannak az én határaim, hol végződöm én, és hol kezdődnek a gyerekeim. Ezt az érzékeny mérlegelésen alapuló mesdjét nagyon nehéz meghatározni. Magaslattal. Ebben a képsorozatomban arra a jelenségre reagálok, hogy mostanában a gyerekeket egy emojival kitakarják a szülők megosztott képeken. Nagyon nem tartom helyesnek. Amúgy a gyermekvédelmi szakemberek sem, mert felvettem velük a kapcsolatot, és ők is agályokat fejezték ki. Ezért szándékosan trash, mém hatású képeket szerettem volna készíteni. Ennek érdekében lapot használtam, miközben a gyerekek felé dobtam a labdát, amit aztán kitakarta őket. Minél többet tanultam itt az egyetemen a képelméletről, képfilozófiáról, annál inkább tudtam, hogy ebben a gyermekvédelemmel kapcsolatos, gyerekfotókkal kapcsolatos diskurzusban én is beszeretnék szállni, és így döntöttem el, hogy a diplomamunkám témája ez lesz. Kutatásaim során rátaláltam Reisman Marian gyermekfényképezés című könyvére, amiben azt mondja, azoknak a képein, akik helyesen fényképeznek, olyanok a gyerekek, mint a valóságban, játszanak, ugrálnak, jókedvűek élnek. Feltettem magamnak a kérdést, de hát az én gyerekeim milyenek ezeken a képeken, akkor mégis miért nem szűnik bennem a szorongás? Egy ponton felmerült a saját gyerekkorom képei, amivel kezdetben egyáltalán nem szerettem volna foglalkozni, mert úgy gondoltam, hogy a saját filmem befűzése nem lehet reprezentatív példa egy ilyen globális kérdésben. Aztán rájöttem, hogy nagyon is része, és kivehetetlen része. Az én gyerekkorom sem képekben, sem valódi képekben, emlékképekben nem túl vidám. Egy klasszikus cigányudvarba születtem, ami látványra és hangulatra sem a legmegkapóbb kép. Egy alkoholista, agresszív, nehéz természetű apával. És akkor minden világossá vált.
mivel én nem tudom, mert nem éltem meg, hogy milyen volt a gyermek, ezért azokat a képeket akartam látni, amit repetitív módon belénk tápláltak a filmek és a reklámok boldog gyerekeket bizonyítékként, hogy ugyanígy jól csinálom, ugyanígy jobban csinálom. Érzelmileg ez egy nagyon nehéz felismerés volt számomra, de ekkor tisztult ki a kép. Ezek a képek rólam szólnak, az én vágyaim, vagy illúzióim megtestesülése. Ez volt az a pont, amikor a szorongás először oldódni kezdett bennem, és úgy gondolom most már, hogy amíg ez a tudatosulás nem történik meg bennünk szülőkben, és önreflexió nélkül készítjük a képeket, addig a gyermekeink áldozatává válnak a mi önkéntelen cselekedeteinknek. Ám ha felismerjük és belátjuk ezt, akkor már is sokat tettünk a gyerekeink kiszolgáltatottsága ellen. Így erre a felismerésre és összefüggésre építettem a diploma munkámat is, aminek a Kitéve címet adtam, és a szülői döntésről szólnak, mert nem készülhet kép a gyerekről, ha a szülő nem akarja. Néhány művészeti párhuzamot szeretnék felmutatni, amit ide szeretnék. Richard Avedon portré sorozatában a képen szereplő anyagok kiszolgáltatottságát szeretném párhuzamra állítani az én munkámmal. A rejtett anyákat a viktoriánus korból azért szeretném beemelni, mert úgy gondolom, hogy bár annak idején ezek a képek technikai feltételek miatt készültek el, így az eltökélt szülői szándék máig nem változott a képek mögött. Szeretnének a gyerekeikről egy képet. Diploma munkám. A gyerekek magától nem, vagy csak ritkán kiráckeltnek a képre. Szándékom az volt, hogy a gyerekek kiszolgáltatottsága és a szülői szándék egyszerre érvényesüljön a képen. Mert bár mindig a gyerek látszik, a legtöbb esetben mégsem róla szólnak a képek. Ezt a kettősséget a kép a képben lehetőséggel ábrázoltam, ezt René Magritte munkáiból tanultam, hogy a valóság mindig a kép mögött keresendő, és sosem a képen. Minden felvétel során 3 szereplő van jelen. Én, a fotós, a gyermek és a szülő. A 3 jelenlévő közül a 2 felnőtt rejtben marad, és a gyermeket közrefogva, ám őt kihagyva kommunikál. Ebben a körülzáró helyzetben a gyerekek irányítatlan, önkéntelen gesztusai sokat mondóak és árulkodóak lehetnek arról, hogy valójában hogyan érzik magukat egy fotózás során. A gyermekek mögött tartott háttér merevsége mellett azért döntöttem, mert bár lehet, hogy a szülő önkéntelenül készíti a képeket, de a szándék az határozott. Szeretnének a gyerekeikről egy képet. Ezt a határozott elszántságot szerettem volna tükrözni. Képsorozatomban szándékosan fekete-fehér képeket készítettem, mert a színek és a gyerekek párosítása vidám felütést keltene, én pedig nem akartam a színek erejével oldani a nézőben a téma komolyságát. Árnyékban, szólt lágyfényben fotóztam, hogy minél több tónus láthatóvá tegyek. A sorozat célja az érzékenyítés és a megfontolt körültekintés növelése a felnőttekben. Az egyik kislány egy ponton azt mondta, hogy ő most akkor inkább megfordul, és ezt játszuk, illetve kérte, hogy ő is cseréljen helyet az anyukával, és megfogja a rullatáblát. A mű részét képezi, hogy a kiállításon nem készíthető róla a fotó. A gyermekek és a szülők nagyon változatosak voltak, volt, akit ismertem, és volt, akit nem. Volt, aki a képért érkezett, és volt, aki a projektben való részvételért. Minden szülőnek elmondtam a legelején, hogy mivel foglalkozom és mi a célom, felhívnám a közönség figyelmét a gyerekek kiszolgáltatottságára a fotókon. Minden szülővel aláírattattam egy hozzájárulási nyilatkozatot, és hosszan elbeszélgettem velük ezekről a kérdésekről. Nagyon változó volt a tájékozottság a témában. Gesztusok, amik esetleg árulkodóak lehetnek, ezt inkább a szülők tudják leginkább értelmezni, de azért még vessünk rá néhány pillantást. Újabb kalpabrálás, kényelmetlen vakarózás, keresztbe font kar, grimacok, kényelmetlenségből fakadó mozdulatok, ökölbe szorított kéz, játékba kapaszkodás, vagy a tábla mögött keres anyát. Hosszú távú terveim között az szerepel, azt tervezem, hogy ha módonban áll, akkor egy utazó kiállításra vinném az anyagom, azért, hogy minél több szülőben és hozzátartozóban kérdéseket vethessen. Esetleg tudatosuljon az általam megfogalmazott összefüggés. Azt szeretném, ha minél kevesebb gyermek válna a fotó kiszolgáltatottjában. Ugyanaz a motiváció mentén gondolkodtam tovább, hogy mivel segíthetném még a gyerekek védelmét,
és tekintve, hogy pontosan értem a szülői motivációt, mert én is szeretem a gyerekeimről a szép képeket, így megértem őket, ugyanakkor most arra a gyerekek kitettségét is értem már. Ezért valami olyan lehetőségen törtem a fejem, amivel egyik oldalon se sérül, és minden oldal nyerhet. 5 éve oktatok már, ezért kézenfekvőnek tűnt az ötlet, hogy az a technikai és vizuális gyerekfotós tapasztalatot, amit megszereztem, azt átadjam a szülőknek és a hozzátartozóknak, akik erre nyitottak. Azzal a fontos felismerések kiegészítve persze, amit itt a diplomamunkám során megtanultam. Így együtt azt remélem, hogy a gyerekekről biztonságos otthoni környezetben, bensőséges oldott, ám de körültekintő és átgondolt képek készülhetnek idegenek bevonása nélkül. Mert nagyon egyetértek Intalokon gyermekvédelmi alapítvány mondatával, nem cél, hogy a gyerekek eltűnjenek az újságokból és más médiumokból, de ábrázolások meg